Tükör előtt szépítkezel. Egy ideje a fürdőben vagy, nem nézem már mióta. Zene sem csitítja unalmam, ülök, mint egy idióta. Nézem az ajtót sűrűn, hát ha már kinyitottad. Magadra zártad azt, nehogy bámészkodjak. Egyszer végignéztem, ahogy arcot púderozod, azt követően pedig, ahogy az ajkaidat rúzsozod. Vajon most hol tartasz? S mikor leszel kész? Ezt minden nő megérti, kivétel minden férfész. Most kilépsz a fürdőből, s ha egy csókot adok, lehet egy hétig szaladok, mert egy pofont kapok. Aztán jön a szép ruha, amit már kiválasztottál. A hajad volt először kész, amit hozzáigazítottál. Nekem úgy sem számít, hogy magadra mit veszel. Nekem mindig szép vagy, és gyönyörű is leszel. Csak a csend van velem. Csak a csend van én velem. Ő hallgat most végig engem. Ő még megmaradt nekem. Ő lett az én lelkiismeretem. Sóhajjal kezdem panaszom. Szólítom őt, mint az Istent. Elmélázok a sorsomon, átgondolok újra mindent. Az órám körforgását nézem, és ahogy a percek múlnak. Minden percnek jelzem újra, a következők is elmúlnak. Elkezdek hát gondolkodni, hogy mi is zavart újra össze. Mi volt az a nagy fájdalom, ami a szívemet összetörte. Végig gondoltam mindent, ám hiába vártam választ. Az én gondolataimra nem jött semmi válasz. Lelkemben újra csend lett, ami a végtelenben nyúlhat. De bennem a lappangó tűz ismét újra lángra gyulladt. Valahol nagyon mélyen, a lelkemnek legmélyén, ismét felderengett újra a várva várt remény. Aztán felébreszt egy szellő, amely vállam sem, és szívemet vigasztalja. Érzem, hogy nekem szól. Én próbálom megfejteni egy boldogtalan szívet, meg tudod így keverni. Fájdalmas ez a hang, mely sűvítve suhan el. Hallom, ahogy mondja, velem aludj el. A tekintet. Valamikor álmomban láttam egy csodálatos szempárt. Oly gyönyörű volt, hogy a szívem majdnem megállt. Lassan távolodott a kép, láttam a szemöldökét. Véleményem szerint gazdája is csodaszép. Mikor arcát megláttam, rájöttem, hogy ismerem jól. Fájdalmas emlékképe egészen szívembe hatolt, mert az a tekintet most is képes lelkem mélyére nézni. Szerencsére megtanultam újra remegve a szerelemtől félni. Rózsa nyílik a szívemben. Szürke hajfürt előttem olyan csodálatosan fest, hiszen tekintete öl, de remélem nem engemet. Már felém, mikor felém fordult, találgatom ki vagy. Eljött a pillanat, szívverésem kihagy. Tekintetünk találkozik, de helyén az eszem. Éppen csak egy volt, szerencsémre csak egy. A gondom csak az, hogy szép és csinos egyben. És attól félek, hogy neki én viszont nem tetszem. Rájöttem arra, hogy a tekintete nem halálos. De nem is mondanám, hogy rám nem ragályos. Már érzem, hogy ki vagy. Nem kell tőled félnem. A szívem hevesen dobog, és nem futok előled. Megkérdezem magamtól, tán szerelmes lettem? Nem tudom, de lehet új rózsa nyílt a szívben. Álmatlanság. Napok óta nem alszom. Petrengek, mint ki ivott. Azért, mert a fáradtság este engem megcsapott. Forgolódok. Nem tudom, miért nem jön már az álom. Néha nyakig betakarózom, mert nagyon-nagyon fázom. Gondolataimban ilyenkor, a múltban sokat sétálok. A sok-sok régi szép emlék között boldogan bájkálok. Úgy tetszik egy régi emlék, majdhogy nem Istent játszok, és egy csettintésemmel a múlton változtatni akarok. Gyerekes gondolatok ezek, mert a múlt csak múlt marad. De nekem ez az egyetlen álom csodálatos szép perceket ad. Gyönyörű szép tájak, helyek, ölelések és szavak. Bár igaz lenne az álom, hogy ez végleg így marad. Reggel kijózanít az ébredés, szertefoszlott az álmom. Felébreszt a valóság,
mert nem olyan jó, mint az álom. Ó, város! Ez már nem az a hely, hol rég élek és nevelkedtem. Ez már nem az a hely, ahol kinyitottam a szemem. Ez már nem az a hely, ahol megérintett a szerelem. Ez már nem az a hely, ahol azt éreztem, az a kenyerem. Ez már nem az a hely, ahol a szerelmet látom. De ez az a hely mégis, melyhez kötődöm és imádom. Ez volt az a hely, ahol elkezdtem felnőni. És remélem, hogy egyszer képes leszek nagyjá nőni.